A Szent Király Szabadja Baráti Kör Egyesület, a Bakony Repülő Egyesület és a Vörösberényi Polgári Orvosókör szervezésében egésznapos programra várták ma a családokat a Veszprém Szent Király Szabadja repülőtéren. A Sárkányok napján volt sárkánykészítés, veterán motoros felvonulás, késő délután pedig koncert zárta a napot. A Sárkányok napját éppen 10 esztendeje, 1998-ban rendezték meg először Szent Király Szabadján, a falu melletti réten. A rendezvény ötlete a helyi Baráti Kör Egyesület akkori vezetőségétől származik, akik így módon is szerettek volna közös programot kínálni a családoknak. Az elmúlt 10 évben sok minden változott. A rendezvény a falu határából a volt katonai reptér területére költözött, és tartalmában is kibővült. A fejlődést mutatta be az a kiállítás, amit az egyik hangárépületben rendeztek be a szervezők. 10. éve, amikor indult, egy vidám napot szerettünk volna csak a faluba készíteni, rendezni, hogy minél több felnőtt gyerek jöjjön ki és érezze magát jól. Na most, mivel láttuk, hogy van rá érdeklődés, és a gyerekek, felnőttek egyaránt szeretik, megpróbáltuk egy kicsikét kibővíteni, és 10. évre végre elértünk odáig, hogy a Budavest ZRT-n segítségének köszönhetően itt kint megtarthatjuk, és így már sárkányrepülők, a Budapesti Sárkányeresztő Társaság és nagyon sok mindenki érdeklődik és jön el, mert ez egy ideális helyszín erre. Megpróbáljuk a gyerekek igényeitől keresztül a felnőtteket is megfogni, hogy ők is a gyerekekkel, a saját családjukkal együtt egy kellemes napot tudjanak eltölteni. Jezernickiné Galambos Tíme a családjával érkezett a rendezvényre. Éppen akkor kaptuk mikrofon végre, amikor a kisfiával közösen készített papírsárkányt próbálta a levegőbe emelni. Rendszeres látogatói vagyunk, eddig ahányszor volt, mindig kint voltunk, úgyhogy nagyon jó dolognak tartom. Látom, hogy itt egy sárkány is repül, itt készült ez a sárkány. Igen, ezt most csináltuk a kisfiammal, igen. Csak hát elég nagy a szél, úgyhogy nem igazán sikerül reptetni, úgy, ahogy szeretnénk. Miből készült, és hát mitől jó egy sárkány, mitől repül jól? Hát, hogy mitől repül jól, azt szerintem akik készítik, tehát kitalálják, azok tudják. Hát szerintem a szél az, ami mérvadó, hogy egy sárkány jól repül, vagy nem. A szakavatott sárkánykészítőktől megtudtuk, nem csak megfelelő szél kell ahhoz, hogy a sárkány jól repüljön, legalább ilyen fontos, hogy milyen anyagokat, milyen léceket használunk. A saját készítésű sárkányokat a mai rendezvényen is be lehetett nevezni egy versenyre, ahol a zsűri nem csak azt vizsgálta, hogy mennyire lett szép a sárkány, de azt is, hogy milyen hosszan tud a levegőben maradni. A jó hangulatú családi rendezvényen a gyerekeket játszóház és arcfestés is várta, de a látogatók láthattak például régi motorokat, valamint trükk és harci sárkány bemutatót is.